Szlovákiában nőttem fel, ráadásul édesapám pont erről a környékről származik, úgyhogy gyerekként sokszor voltam Párkányban. Párkányból pedig sűrűn jártunk át Esztergomba, akkor még komppal. Azóta ismét megépült a Mária Valéria híd, és rengeteg fejlődésen ment keresztül a város. Ma megmutatjuk, hogy miért érdemes Párkányba jönni. Tartsatok velem! Fölteszek olyat is, ami rólad jobb, meg olyat is, ami rólam, mert a selfie első számú szabálya, hogy mindig az egyik a jobb. Hát, hogy van egy, na ez rólam jó, van egy, az meg rólam nem jó. Gondolod, a zenekari képeket milyen nehéz, amikor mind az öten egyszerre jól néztek. Igen. Eltart. De ez nagyon rocker, ez nagyon rocker. Tessék. Tök jó. A képkészítés örömével már beérem, hogy nézek ki rajta, az másodrangú. Ez már maga a megvilágosodottság. Na de egyébként az emberek így szoktak selfiket készíteni a bazilikáról. Ugye van egy jó nagy sétányunk itt, innen látszik a Duna, látszik a híd is, úgyhogy egy családi esti séta, mondjuk az egész napos fürdőzés után, az itt nagyon jól tud esni, úgyhogy nyaranta általában ez ilyen nagyon népszerű, szóval alig lehet megmozdulni. És azt mondtad ugye, hogy Párkány legnagyobb látványossága Esztergom látképe. Így van, ez így van, még a régi párkányi képeslapokon is az esztergomi bazilikának a látképe van, úgyhogy hát van mind dolgoznunk egyébként Párkányban, hogy legyen más is. Hát ez egy tök jó feladat egyrészt. Igen, például magát ezt a sétány melletti a Dunaparti területeket szerintem jobban is ki lehetne használni. Te neked fontos, hogy párkányi vagy? Én Szőgyénből származom, az itt van egy közeli falucska, de gyakorlatilag 10 éves koromtól itt élek, ide jártam gimnáziumba, akkor még lehetett 8 osztályos gimnáziumunk, olyan csodálatos éveket köszönhetek ennek a városnak, és azt szerettem benne igazán, hogy elég nagy ahhoz, hogy legyen mit csinálni, de elég kicsi ahhoz is, hogy ismerjék egymást az emberek, és legyenek élő kapcsolatok, kis közösségek. A Párkányi Városi Múzeumban vagyunk, ahol rendkívül gazdagon dokumentáltan, archívumokkal megtámasztva láthatjuk azt, hogy Párkány milyen régóta létezik, és hogy milyen távoli múltba nyúlnak vissza a többnyelvű gyökerei ennek a városnak. A múzeum vezetője a beszélgetőtársam. Mit tudunk a kezdetekről? A kezdetekről azt tudnám elmondani, hogy Párkány első írásos említése még Kakat néven 1075-ből származik. Mi az, hogy Kakat? Mit jelent? Kakat, kakas. Mikor nyert el a település a jelenlegi formáját? Mikor lett belőle Párkány? Egyáltalán mikor lett belőle város? 1543-ban a törökök, vagyis pontosabban az oszmán sereg elfoglalja Esztergomot, és vele együtt Kakatot is, és 3 évre rá felépíti az új várat, amit Dzsigerdelen Parkannak neveznek el, ami annyit jelent, hogy májukasztó erőd, vagy az ellenség májába ékelődő erőd. Nagyon képle, vagy hogy mondják, ezt ilyen erős kép, igen. Igen, mert a törökök felismerték a hely stratégiai jelentőségét, ugye Esztergommal szemben, Duna mellett, észak-déli folyosó, tehát egy abszolút stratégiai... az ellenség májába. Teljesen egy stratégiai jelentőséggel bír ez a hely. És a Dzsigerdelen Parkánból a Parkán az melyik tag? Igen, a Parkán, tehát maga a Parkán szó az erődöt, erődítményt jelent, a Dzsigerdelen pedig zsigerek, tehát a belsőség, tehát ezért mondjuk, hogy az ellenség lágy szerveiben ékelődő erőd. Tehát, és akkor ettől az időtől kezdve aztán használják a párkány megnevezést. Amikor Párkányról beszélünk, akkor muszáj megemlítenünk a Szlovákiát és Magyarországot összekötő Mária Valéria hidat. Miért különleges a híd története? Ennek van egy szomorú apropója, ugyanis ezt a hidat 2-szer felrobbantották. Először 1919-ben, az első világháború után a cseh legionisták a párkányi oldalon 1 évet berobbantottak a vízbe, és ezt 1927-re újjáépítették, és aztán 1944 karácsonyán, december 26-án a visszavonuló német csapatok a híd 3 középső ívét berobbantották a vízbe. És
Ennek a kiállításnak is azért adtuk azt a címet, hogy az elfeledett híd, vagyis a feledésbe merült híd, ugyanis ez volt az utolsó Dunai híd, amelyet újraépítettek a II. Világháború után, tehát 57 évet kellett várni ennek a hídnak az újjáépítésére, amelyet végül is aztán 2001. október 11-én sikerült megélnünk. Idén már 20 éve. Igen, és ebből az alkalomból készítettünk egy dokumentum kiállítást a hídunkról. Szerintem ezt itt tök jól ki lehetne használni, hogy itt van Párkány, ott van Esztergom. Igen, hát régen ugye ez a két város sokkal inkább együtt élt, együtt mozgott, ezért is volt a határátrendeződés jelentős probléma, ugye itt családok szakadtak szét, ezért is van például a mai napig ez az Aquafon nevű rendezvényünk, ahol ezt a hagyományt, hát nevezzük hagyománynak, de ezt a szokást, a Dunán átsuttogott titkos üzeneteket, ezt kvázi tovább örökítjük, mert bizony volt idő, amikor csak így lehetett kommunikálni egymással. Most pedig a két város, azzal, hogy megépült végre a híd, ugye mi vártunk rá a legtovább, és már tényleg nagyon-nagyon hiányzott ez, úgyhogy őrületes nagy halló volt, nagyon sokan sírtak a híd átadásán. És most, hogy ez már működik, ugye ez látszik a tranzitforgalom számában is, hogy nagyon sokan használják a hidat, úgyhogy most már tényleg a kapcsolat a két város között végre újraindulhatott, de érezni azért, hogy sokáig voltunk elszakítva. Min érezni? Ezen, hogy dolgozni kell a kapcsolatok újranyitásán, újra kialakításán. Például ez az Underground Fesztivál, amit mondtam, hogy itt szervezzük gyakorlatilag a Dunaparti helyszínen. Ennek is az volt a célja, hogy elgondolkodtunk, hogy hát hány fiatalt ismerünk mi Esztergomból. És bizony rájöttünk, hogy nem sokat. És az ilyen közös kulturális programok, szabadidős tevékenységek által most már születtek azért élő kapcsolatok, de még mindig azt mondom, hogy bőven van hova fejlődni, úgyhogy ez egy olyan feladat, amit még 10 évig nyugodtan tarthatunk. 10-20, igen. Ha valaki Párkányba látogatna, mit mondanál neki, hogy mi az a top 5 látnivaló, amit semmiképpen nem szabad kihagyni a városban? Hát elsősorban az emberek miatt érdemes idejönni, kedves emberek lakják Párkányt, és hát ugye itt van ez a sétány, itt a hídunk, van egy szép templomunk, igaz, nem tudja fölvenni a versenyt a bazilikával, de mi nagyon szeretjük. Itt van a fürdő, és hát a táj, maga a Dunapart, érdemes bejárni, vannak különböző útvonalak, úgyhogy a párkányiak szerintem ilyen dunai emberek, a nyaraink, attól függetlenül, hogy van fürdőnk is, jellemzően a Duna partján telnek. Miért Vadas a termálfürdő neve? Valamikor a Vadas jelenlegi helyén egy nagy mocsár volt, és ennek volt a neve Vadas. Mert hogy tele volt vaddal, így maradtunk Vadas. Valamikor, tehát itt egy nagyon nagy múltra tekint vissza a termálvíz. Mit tudunk a kezdetekről, mióta tartják számon? Feltételezzük, hogy már amikor a rómaiak erre jártak, is használták a termálvizet, ahogy a törököknél is nagy esély van rá, hogy fürdőt építettek. De ennek nincsenek maradványai jelenleg nincsenek maradványai, annyit tudunk, hogy a termálvizet azt a 70-es években kezdték el úgy használni, szórakoztatás céljából, tehát megépült a Vadas szép lassan. Ennek a víznek nagyon sok jó tulajdonsága van. Mi az, amiről tudunk, hogy mi az, amire jó ez a termálvíz? Mindenképpen tudjuk a visszajelzésekből azt, hogy a vendégeknek nagyon jót tesz, akik mozgásszervi betegségekben szenvednek, nagyon jót tesz az idegrendszernek, nagyon magas a lítium tartalma, úgyhogy bátran ajánljuk bárkinek, aki pihenni, aki feltöltődésre vágyik. És szerinted mi kell ahhoz, hogy a fürdő az Párkány védjegyévé váljon, hogy akár több száz kilométeres sugarú körzetben is tudják, hogy ha fürdőzés, és hogyha jó termálvíz, akkor Párkányba kell jönni. Nagyon szerencsések vagyunk abból a szempontból, hogy ez a fürdő ez most már több mint 40 éves, ami azt jelenti, hogy most már generációk cserélődnek, és azok, akik esetleg gyerekként ide jártak, azok most ide hozzák a gyerekeiket. És ez egy nagyon-nagyon-nagyon nagy áldás úgymond a fürdőnek, mert egyrésztből biztosítja az alap vendégkört, másik oldal, hogy mindig próbálunk tenni ért, és minden évben hozunk valami apró újdonságot.
ami egy kicsit fejleszti, vagy egy kicsit többet ad a vendégeknek, és ez az, amit szeretnek. Mit kell tudni a Hídőr projektről? 2001-ben, miután 57 év után végre újjáépült a Mária Valéria híd, egy svájci barátommal, Frühauf Károlyjal kitaláltuk azt az ötletet, hogy a megtépázott sorsú hidat szellemi értelemben is óvni, védeni kellene, és ennek megvalósítása leginkább a művészek dolga lehet, ezért létrehoztuk ezt a művészeti rezidenciát, amit Hídőrháznak neveztünk el. Ide meghívást kaphatnak azok a művészek, akik egy olyan projektet hoznak létre, ami az áthidalásról, a kommunikációról, az emberi kapcsolatok építéséről szól. Egy hídőr 3-tól 6 hónapig tartó időt tölthet a Párkányi Hídőrházban, ez alatt kell a projektjét megvalósítani, és a végén bemutatnia ennek eredményét. Részben az ön nevéhez fűződik nem csak ez a projekt, hanem az Aquafon is. Az Aquafon ötlete Frühauf Károly felesége fejéből pattant ki, Haneke Frühaufnak hívják őt. A háború után, amikor nem volt híd, az emberek a Duna vízén keresztül kommunikáltak egymással, a víznek a hanghordozó képességét kihasználva küldözgették egymásnak az üzeneteiket az elszakított családok, barátok, és ezt az ötletet valósítják meg 2 ismert svájci művésszel, és ehhez a zenei improvizációhoz társul mindig egy irodalmi szöveg, amit vagy egy magyar, vagy egy szlovák író alkot meg. Te, mint a Jó Világban zenekar énekesnője, dalszerzője, hogy látod, mennyire fontos neked az, hogy ott élj abban a környezetben, abban a közegben, ahol megszülettél? Én is éltem Budapesten az egyetem után, ott kezdtem el dolgozni, és 4 év után azt éreztem, hogy valami nincs rendben, de nem tudtam kommunikálni ezt, nem tudtam megfogalmazni ezt. És rá kellett jönnöm, hogy bizony a szülőföld hív, hogy haza kell jönnöm ide Párkányba, és hát ugye innen Budapest 40 kilométer, nem jöttem sokat, mégis valahogy megnyugodott a szívem, éreztem, hogy nekem itt van dolgom. És bizony ugye a szlovákiai magyarságra rá is fér, hogy itt a fiatalok nem menjenek külföldre élni, és ez inspirál a művészetben is, tehát a Jó Világvannal magyarul írjuk a dalainkat, szerintem az anyanyelv az, ami az önkifejezés azon formáját tudja megadni, ami a legmagasabb, és igyekszünk ezt népszerűsíteni, és egyszerűen jó itthon lenni, jó tartozni valahova. Nem szeretnék elveszni a világban. Mi a jó a hideg vízben, fürdésben, hogyha gyorsan meg kell fogalmazni? Egy kihívás, hogy megcsináltam. Ennyi? Mint egy túra is, jó, szép egy túra is, de én azt szeretem ebben, hogy megcsináltam. Fölmentem, végigmentem, és megcsináltam. Képes voltál? Igen. Utána milyen érzés? Most még kellemes, most már lehet, hogy 10 foknál most már jön egy ilyen félórás remegés, de még az a 11-2 fok, ez még tök jó, jól esik. És mikortól lesz igazán kemény, amikor már nem kellemes? Talán az a 6-8. És akkor utána is sokáig remegtek? Vagy hogy kell ezt elképzelni? Hát egy picit érezzük ezt a vidergést, de még kicsit futkosunk a parton, úgyhogy aztán hirtelen bemelegítjük újra a szervezetet, úgyhogy ez nagyon jó. Tehát ilyen kimondottan adrenalinbomba. És számodra mi a legjobb benne? Hát nekem is egy kihívás, talán azt mondanám, hogy tényleg az ember meg tudja csinálni, és ahogy egyre hidegebb a víz, tehát az ember belemegy, és akkor megint és megint, és aztán utána való kellemes érzés. Nekem utána kimondottan az a nap, amikor bejövök a vízbe, kicsit kellemesebb, fölújul a szervezet, úgyhogy nagyon kellemes, és én ezt csak ajánlani tudom mindenkinek. Hát próbáljuk. Iszonyatosan hideg. 10-nél vagyok, de már elfogyott a kezem.
Nincs az az Isten, hogy én ide bemenjek fürdőruhába. Nagyon hideg. Mivel 4 szem közt vagyunk, nyugodtan lehetek velem őszinték. Ez most jó érzés? Igen. Jó, akkor szolidarítok veletek, most a 2 kezet belerakok a vízbe. Meg csak lesz jó érzés, nem? Nagyon hideg. Jó színetek van. Ugye? Mit nyáron? Miért kell a futás? Hát visszamelegíti a szervezetet. Mert ha nem mozgol, hanem felveszed a ruhát, akkor rád jön utána remegés, mert azzal akarja magát melegíteni a szervezet. Jaj, és most egyébként meleged van, vagy fázol? Hát most olyan... semmilyen. Most semmilyen. Most nem fázom, de ha csak felöltöznék és nem mozognék, akkor pár perc múlva elkezdenék remegni. Csak megvan, de jobb így most. És mikor jöttök legközelebb? Hát 2-3-szor járunk. És akkor nem kell ehhez már egy ilyen nagy elszánás, mint amikor az ember föl kell korán reggel, hogy mondjuk elmenjen futni, ahhoz azért kell egy ilyen rákészülés lélekbe, de ez nektek már annyira rutin, hogy nem kell? Igen, mert most már úgy megszoktuk, hogy aztán tudjuk, hogy ez a 2-3 alkalom az ilyen jó dolog. Na jó, hát én kívánom, hogy ez az egész váljék az egészségetekre, viszont én most el fogom kérni ezt a kabátot, mert a nagy kéz bedugogatásba kicsit átfagytam, úgyhogy nekem még edzenem kell, hogy hozzátok felírjek. De remélem, hogy mindenki kedvet kapott egy kis egészséges hidegben fürdőzésre, de csak mértékkel, óvatosan, hozzászoktatva a szervezetünket. Viszontlátásra!